Ami a tarlósnak plusz 25, karácsonynak mínusz 35. Frakcióvezető, akkor tényleg a körtét a körtével hasonlítsuk össze. Azt szeretném kérdezni, hogy van-e még Magyarországon más nagy városi önkormányzat, mert kisebb városok, vagy akár falvak is beleeshetnek ebbe a nehéz helyzetbe, amely nettó befizetője a magyar költségvetésnek. Van-e ilyen még? Nézzük a körtét a körtéhez. Ne az almához, tehát ne arról beszélgessünk, hogy magyar felső-középosztály beliek fizetnek adót. Persze. Még szívesebben fizetnék egy jobban működő államnak, de ez most egy másik kérdés. Van-e ilyen önkormányzat még? Van-e valaki, aki osztozik abban a sorsban, hogy 35 milliárd forinttal több szolidaritási adót fizet, mint amely annyi normatívát kap? Van-e még ilyen? Nincs. Akkor nézzük a körtét a korábbi körtéhez. Tarlós főpolgármester idején volt-e a fővárosi önkormányzat nettó befizető? Az a helyzet, hogy nem. Az a helyzet, hogy Tarlós főpolgármester utolsó évében ez a szaldó, ez plusz 20 milliárd volt. Karácsonynak meg mínusz 35. Számoljuk már ki a különbséget, és szorozzuk fel azokkal az évekkel, amelyek mögöttünk vannak. Csak a szolidaritási adó emeléséből és az állami normatívának a hát nagyon szerény mértékű lépegetéséből, felfelő lépegetéséből eleve kijön már egy brutális bevételkiesés. És akkor tegyük már hozzá azt, hogy amikor jött a Covid-járvány, akkor először a nagyvállalatoknak az adófeltöltés eltörlésével adtak egy 40 milliárdos segítséget. Ugye hát más adóbevételeiből gálásnak lenni, hát ugye az egy minden úriember azt csinálja, hogy valaki más helyett, valakinek a más pénzéből segíti a vállalkozásokat. Aztán látjátok, hogy politikailag az egy elég rossz duma, hogy válságban vannak a nagyvállalatok, akik az adófeltöltést érint. Aztán utána megérkezett Parlag László, a kötelező kamarai díjból fölépített proxy Fidesz szervezetével, és azt mondta, hogy hát a vállalkozások nagyon nehéz helyzetben vannak, ezért adjunk adókedvezményt az önkormányzatok iparüzési adójából. Köszi! Ugye ez megint, azt hiszem a két évben ez az adókedvezmény volt megint 70 milliárd. Számolja már össze ezeket, frakcióvezető úr, ez 225 milliárd forint. Ez egy fél éves költségvetés a fővárosi önkormányzatnak. És akkor hasonlítsuk össze tényleg, ne az almát a körtével, a körtét a körtével. Ami tarlósnak járt, az karácsonynak nem jár. Ilyen egyszerű. Akkor megnyertem a választást, a miniszterelnök azt mondta a parlamentbe, és kormányülésen nekem is egyébként személyesen, Magyarország alkotmányos demokrácia, erős állítás, miniszterelnök mondta, biztos úgy van, ezért a fővárosi önkormányzat vezetésének a politikai hovatartozása nem befolyásolja a fővárosi és a kormány viszonyát. Hát nem tudom, volt ennél rövidebb ideig érvényes mondat. Most nem akarok ilyen szavakat mondani, hogy hazugság, meg szemfényvesztés. Hát ez nem illett. Azért ezt valljuk be. És mindezt egy olyan időszakban, amikor az egész világon, az összes nagyváros a világ legnagyobb globális kihívásaival néz szembe. Egy olyan időszakban vették el a pénzünket, amikor éppen a közösségi közlekedés teljes kapacitását fönn kellett tartanunk annak érdekében, hogy az emberek tudjanak még a Covid-járvány idején is munkába, iskolába menni, csinálni a dolgot, hogy a város ne álljon meg, hogy ne mélyítsük a krízist, amit az élet okozott azzal, hogy mi még ráteszünk egy lapáttal azért, mert megszorítunk, és kiesett 70 milliárd forint a közösségi közlekedés egy bevételéből. És jött az energiakrízis, 4 milliárdos villanyszámla helyett 52 milliárd. És melyik az az önkormányzat, amely egyébként nem a leggazdagabb, hanem a legnagyobb és a legtöbb közfeladatot ellátó önkormányzata? Ami napi 3 millió utazást biztosít budapestieknek és nem budapestieknek. A legtöbb energiát használja nem azért, mert pazarol, hanem azért, mert több millió embernek adunk világítást, utazást, visszük el a szemetét. Melyik az az önkormányzat, amely nem kap rezsitámogatást ebben a helyzetben? Melyik néhány kerületi önkormányzattal együtt? A főváros. Mint hogyha itt nem laknának emberek. Itt, ha nem dolgozna másfél millió ember. És ehhez képest mi úgy tudtuk talpon tartani az önkormányzatot, igen, és elmondtuk a választópolgároknak, őszintén, nem tudom, hogy túléljük-e. Mert akkor még nem tudtuk, mindent megtettünk azért, hogy túléljünk. És nekem ne jöjjenek itt a politikai kinevezettekkel, senki az elmúlt 30 évben olyan cég racionalizását, mint mi, senki nem csinált. A Covid idején erőltetett menetben sok ezer oldal dokumentációval, igazgatótanácsok, felügyelő bizottságok, közepvezetői helyzetek lemészárolásával létrehoztuk a budapesti közműveket. Ha ezt nem csináljuk meg, nem biztos, hogy most itt beszélgettünk. És megmondom őszintén, én értem, hogy mindenkinek van egy politikai hovatartozása, persze. Nyilván ezeket átszövik a napjainkat, a gondolkodásunkat, de az, hogy egyszer nem volt egy fideszes politikus vagy polgármester Budapesten semmiképpen, vidéken még igen, aki azt mondta volna, hogy ez így nem oké.
A magyar kormány a járványkezelés idején mindig Ausztriára, meg Lengyelországra hivatkozott. Lengyelországban is volt éles konfliktus önkormányzatok és kormány között, nagyon mint itt, mert ott az összes önkormányzat szinte ellenzéki volt. A lengyel kormány, az önök kormányának az akkori lengyel kormány legnagyobb barátja, elképesztő nagy mértékű támogatást adott az önkormányzatoknak. Én a Covid járvány és az energiakrízis idején több tucat főpolgármester beszélgettem. Mindenki plusz támogatást kapott a kormányától, mi meg plusz terheket. És akkor most képes azt mondani, hogy a fakszövető úr, hogy másokra mutogattunk? Úgy tudtuk pénzügyileg megőrizni a város működőképességét, hogy nem voltak megszorítások, hogy tudtunk bért emelni. Szerintem ez egy nagy teljesítmény. És ne arra ugyan tényleg a Brexit eszembe az a mondás arról, hogy mi egy bank alapítása egy bank kirablásához képest. Most tényleg abba köt bele, hogy mi egyébként a létező jogszabályi kereteket kihasználva megfeleltünk az államháztartási törvénynek, és elértük azt, hogy ne legyen éven átnyúló adósságunk, mert ez a törvény megköveteli, és éltünk jogszerű pénzügyi eszközökkel. Most tényleg ez a probléma? Tök őszintén elmondtuk, persze, nem. Elmondtuk. Ezek jogszerű eszközök, amikkel élnünk kell ahhoz, hogy a város talpon maradjon. Mert azt tudtuk volna választani, frakcióvezető úr, hogy mikor a 4-es, 6-os mondjuk fel olyan gyakran jár. Ez lett volna a másik út. Vagy azt mondjuk, hogy lekapcsoljuk a közvilágítást este 10 után, mert nem tudjuk fizetni a villanyszámlát. Mondhattuk volna ezt is. Voltak ilyen javaslatok fideszes önkormányzati vezetőktől. Mi nem ezt csináltuk. Azt mondtuk, hogy túléljük, ha beledöglünk is, és azon dolgoztunk, hogy túléljük, és most túléltük. Nyilván önök ennek nem örülnek, aminek azért vagy szomorú, mert ez nem rólunk szól, arról szól, hogy van egy város, a nemzet fővárosa, a magyar GDP 37%-a, és ez a város nem rogyott össze ilyen terhek alatt. És én köszönöm annak a 27 ezer embernek, aki ebben a városban dolgozik, köszönöm a kollégáimnak, hogy ezeket a dolgokat át tudtuk úgy vinni, olyan költségvetési politikával, ami megszorítások nélkül, de mégis leküzdött azt a működési hiányt, és 23-ban már tulajdonképpen az éven túlnyúló faktorát adóssággal összességében nagyjából nullán vagyunk. Ez egy nagyon nagy dolog. Úgyhogy, frakcióvezető úr, hasonlítsuk a körtét a körtéhez, és nézzük meg, hogy Tarlós Istvánnak miből kell gazdálkodnia, meg ennek a városvezetésnek. És ezek tények. Nem kell szavakon lovagolni, ami a Tarlósnak plusz 25, Karácsonynak mínusz 35. Egy energiakrízis idején. Így tudtuk a város működőképességét megőrizni. Szerintem ezért elismerés jár, és nem ezek a félrevezető politikai dumák.